Az Alpha Hold bázis egy nukleáris robbanás következtében letért a pályájáról, és kilökődött az űrbe. Martin Landau, Mihály Győző. Barbara Bain, Borbás Gabi. Alpha Hold bázis. Catherine Schell, Götz Anna. Charmaine, azt hiszem végre elértük a célt. Hozzon egy poharat, kérem. Jó. Charmaine? Igen, Eddie? Charmaine, nem is figyelsz. Dehogy nem. Mióta Tony Verdecsi bevont a borzasztó sörprogramba, észre sem veszel. Tony söre nem borzasztó. Charmaine? Itt az igazság pillanata. Ó, Nos? nagyon finom. Eddie, nem kér egy kortyot? Köszönöm. Ma megint ballábbal kelt? Jöjjön. Igen. Szia, Eddie! Ja, szia. A műszerek jeleznek valamit, parancsnok. Valami érdekes? Fogalmam sincs. Már is megyek. Figyelem, emberek! Mindenki készüljön a nagy pillanatra. Verdecsi 29-es főzete. Az új generációs alfa-árpa, a fejlesztés kiötlője a híres hidropónikus botanikusunk Sherwin Williams. Sherwin, megkínáljuk maját. Köszönöm, nehogy tönkretegyük a barátságunkat. Mint a bázis orvosának, józannak kell maradnom. Nos, Közfolyadékmentes diétán vagyok. Értem. Rendben. Nagyon-nagyon vicces. Nem olyan, mint az üvegházban. talán nem volt jól lezárva az üveg. Vagy valamit elrontottunk. Nincs más megoldás, Tony. Újra kell kezdenünk. Nem, kösz, Charmaine. Elég a kísérletekből. Kipróbálok valami mást. Szóval az én hibám? De nem is hibáztattam. Nagyon érzékeny a kislány, túlsebezhető. Mi történik? Valaki vigaszra vágyik. Sörmin kicsit belét habarodott, Tony. Bánj vele óvatosan. Csak mert kikísérletezett egy új árpát. Ugyan már túlreagáljátok. Ne. Oh, ne. Oh, oh, ne. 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 Oh! Fő az egyensúly. Alpha Hold bázis, helyzetjelentés. 1702 napja hagytuk el a Föld pályáját. Dr. Helena Russell feljegyzése. Az elmúlt napok eseménytelensége után egy kislány kiborulása okozott kisebb zavart az alfán. Megkezdtem a kezelését, remélem nagyobb lelki sérülések nélkül sikerül meggyógyítanom. Shermin? Jobban van? Na? Igen, biztos elaludtam. Álmodtam, de mintha egy arc szólt volna hozzám. Tán rémálom lehetett. Nagyon izgatottan hagyott ott minket. A szeme azt akarta, hogy belenézzek, egyre közeledett.
Szívesen adok egy nyugtatót, az segít. Ó, ne. Doktor, szinte semmi bajom, hiszen csak egy álom volt, nem igaz? Most inkább visszamegyek a növényekhez. Van néhány problémásabb esetünk ott lent. Rendben. De előbb kísérjen be a rendelőbe. Teszteljük. Maja, kielemezte? Csillagkép, Pintarus. Csillag, Pintarus 19. Bolygó, ismeretlen égitest. Atmoszféra elviselhető. Hőmérséklet állandó 25 fok. Emberi életre alkalmas. Növényzet látható, állatnak nincs jele. Bill, keressen leszállót. Nézzük meg, mire jutunk. Rendben. Orvosi központ. Helena, ellátogatunk a bolygóra. Éppen folyamatban van néhány tesztem, John. Muszáj befejeznem. Rendben, akkor maradj. John, behoztam Sörmint. Izgatott volt. Azt mondta, egy test nélküli arc beszélt hozzá a falról. Talán csak egy rémálom. Nem olyan biztos. Adtam neki egy nyugtatót, és dolgozni küldtem. Akkor velünk jöhet a bolygóra, nem? Ebben az állapotban semmiképp sem mehet. Keres helyette valaki más, John. Rendben, Helena, köszönöm. Bill, szólj Eddie Collinsnak, hogy öltözzön be. Miért lógatja az orrát? Sherman régóta a csapattagja, John. Szomorú lesz. Rajong magáért, Tony. Magyarázza el neki, oké? Sherman. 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 Mit akar itt? Bocsánatot kérni. Miért? Az előbb érzéketlenül viselkedtem. Az nem maga volt, Tony. Nem akartam megbántani. Tudom, hogy mindenben próbál segíteni. Sajnos nem találok kifogást. Minden rendben. Megértem. Újra kezdjük? Persze, a legelejétől, igen. Az az érzésem, hogy legközelebb meg lesz a jó kombináció. Igen, arra gondoltam, ha esetleg keresztezzük a két árpát. Hogyne, remek ötletnek tűnik. Sherman, van még valami. Az a most felfedezett bolygó, a parancsnok felfedező útra megy. Indulok is. Egy pillanat. Maga nagyon zaklatott. Eddie Collins botanikust viszik. De tudja, hogy gyűjtöm a növényeket az idegen bolygókról. Tudom, én próbáltam elmondani. Próbálta elmondani. A maga ötlete volt, hogy ne menjek. Ó, micsoda alak. Sherman, Szóval ezért jött ide. Nem bocsánatot kérni. Ó, mennyire gyűlölöm. Soha többé ne lássam. Sherman, Ne nyúljon hozzám! Sajnálom. Gondolom. Sherman. Ne ellenkezz, Sherman. Beengednél? Nem bántalak, Sherman. Beengednél? Nem, Sherman, nem a képzeleted szülötte vagyok. Ki vagy te? És honnan jössz? A nevem Windrus.
Egyelőre mondjuk úgy, a Sunimról jövök. Sunim? Egy közeli bolygóról. Ha elmész, mindenre megtalálod a választ. Ne várj sokáig. Az lehetetlen. Azt hiszem, most tévedsz. A szavamat adom. Nem mehetek a Sunimra. Edith viszik. Hallottam. De bízz bennem, Shermin. Tedd, amit mondok. És benne leszel a csapatban. És Tony sem szomorít el többet. Ez egy Magnus Lilarium? Igen. Tépd fel a termőjét, és törj ki egy magot. Jó, tedd a propagatoszkópba. Adj neki egy adag protont. Emeld az adagot. Még feljebb. Elég. Ültesd el. Óvatosan. Most menj haza, és készülj az útra. De nem értem, miért kell... Nincs időm elmagyarázni, Shermin, menj. Gyorsan. Siess, Shermin, siess! Hé, Shermin! Ó, Shermin, ne haragudj! A felszerelés már a hajón van? Igen, útra készen. Hol van Eddie Collins? Nem tudom, itt kéne lennie. Shermin? Nem ment vissza a növényeihez. Kell egy botanikus. De azt hittem, Eddie Collins... Ó, Eddie Collins váratlanul rosszul lett. Most viszik a megfigyelőbe. Dr. Russell azt mondta, elmehetek. Biztos benne? Semmi rémálom? Sehol semmi. Jó. Akkor jó utat. Maja, hátul minden rendben? Ó, tökéletesen, parancsnok. Jó, Shermin? Shermin? Felkészültem. Maja, történt itt bármiféle változás? Ellenség nem látszik. A hőmérséklet állandó 25 fok.
Élet sehol. Minden pontosan ugyanolyan, mint a Földön. Miért nincs élet? Folytassa. Bill, Parancsnok. minden rendben? Igen. Csak megviselt a leszállás. Parancsnok, hisz reszket. Pedig nincs hideg. Mintha egy szellem. A nagymamám hatása. Ha le akarja kopogni egy fán, válasszon csak. Maja, egy épület. Értelmes lények építhették. A műszereim semmit nem jeleznek. Shermin. Shermin. Erre. Bill! Maja! Állj! Csak a területét védi. Shermin? Találjuk meg. König az Alfának! König az Alfának! König a holdbázisnak! König az Alfának, jelentkezzen! Shermin! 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 Merre van? Itt vagyunk! Ne félj tőle, Shermin. Közülünk van. Nem fog megtámadni. Biztonságban vagy. Menj be, Shermin. Jó kis. Tovább, Shermin. Menj be. De mi ez a... Tide. Tide. Miért nem támadt rám? Megígértem, hogy nem bánt. Nem is féltem. Nincs mitől félned, Shermin.
Bármire képes lennék, érted? Csak jussak át a világomból a tiédbe. Nem értelek. Azt hittem, itt vagy. Csak lélekben. Testben még nem. Testben. Ez a gép segít, hogy az anyagi énem átjusson a te világodba. Segítened kell. Hogyan? Baleset történt. A régmúltban. Felrobbant a generátor. Mielőtt segíthetnék, rajtad a sor. Vedd ki azt a cilindert, és vidd az Alfára. De már jártál ott. Miért nem hoztad magaddal? Nem tudtam. Mint már mondtam, csak lélekben vagyok itt. Testben még nem. Mit csináljak vele? Majd elmagyarázom. Egyelőre tedd csak a növénygyűjtő táskádba. Nem találom. Shermin eltűnt, az Alfa nem felel. A műszerek nem jeleztek, mégis ott van a szörny. Nos, valami pajzs lehet az épület körül. Leárnyékol és gátolja a műszereinket. Parancsnok! Erre ment. Ezt találtam. A nyomok az épületbe vezetnek. De hogy ment el a szörny mellett? Nem tudom. A nyomok ebbe az irányba vezetnek. Lehetetlen, hogy bent van. Ezt kideríthetjük. Maja? Shermin! Igen? Shermin! Minden rendben? Persze. Mi bajom lenne? Hát, hogy jutott be ide? Besétáltam. A szörny minket nem engedett be, kerestük magát. Mindegy, jöjjön a parancsnok, aggódik. Ó, egy pillanat. Ezt azért megörökítem. König az Alfának. König az Alfának, jelentkezzen! Shermin! Shermin, várjon! Bill, vissza! Nincs semmi baj. Nem fog bántani. Jöjjön. Csak várjon. Jöjjön. Nem nyúl hozzánk, nem támad ránk. Jöjjön, lépjen bátran. Látja? Megvolnánk, látja? Megmondtam. Minden rendben? Ó, hogyne. Bill,
Nem értem, Sörmint valamiért nem bántotta. Menjünk. Türelem. Türelem. Hamarosan. Bill, vegy át. Rendben. Sörmin? Nem baj, ha bejövök. Nem. Érdekelne, hogy ment be a templomba? Besétáltam, parancsnok. Ó, tudom, de amikor én próbáltam, a szörny megtámadott. Az a kérdés, Sörmin magát miért engedte át? Fogalmam sincs. Érezte, hogy nem akarom bántani. De miért ment be? Olyan békésnek tűnt. Veszélyes volt. Nem érhet baj a Sonimon, parancsnok. Hol? Hát a bolygón. Hogy nevezte? Sunim? Igen. Honnan tudja? Nem tudom. Valaki említette. Valaki? Ki? Nem emlékszem. Minek faggat engem? Nem tettem semmi rosszat. Persze, hogy nem. Nem akartam megbántani. Sörmin, nagyon örülök, hogy eljött. De szeretnék többet tudni arról. Ugye ír majd egy jelentést? Igen. Igen, persze. Jó. A falakon találtam. Megjelenítik az egész emberi törzsfejlődést. Itt látjuk a vízi életmód végét. Aztán a különböző fejlődési fokokat, a majomembert, az australopithecuszt, a neandervölgyit, a kromagnonit és a mait. Elég emberinek tűnnek. Nem biztos, parancsnok. Hogy érti ezt? Úgy érzem, baj van. Egy ponton a fejlődés közben, egy fontos periódusban történt valami. Erőszakos halált látok. Bármi is történt, egy nagy energiakitörés követte. Érthető, hogy nem érzékeltük a jelenlétüket. De láttunk egyet. Igen. Nos, mi a magyarázat? Nos, a látottak és a számítógépes eredmények alapján azt hiszem, valami anyag-antianyag probléma lehet. Ez a részecske gyorsító is ott volt. Láttam már hasonlót a régi bolygómon. Mire használták? Antianyagot konvertáltak vele anyaggá. Ez az, amit sosem értettem. Ez a tárgy valódi anyagból készült. És ez is valódi anyagból készült. De még ez is valódi anyagból készült. Nem kell nagy ész, hogy megértsük. Minden részecskének megvan a megfelelő antianyag párja. A szimmetria törvénye. A természet tökéletes egyensúlyra törekszik. Anyagi világban élünk, tehát létezik egy antianyag világ is. Létezik? Hol? Itt, most. A mi világunkon belül? Nem. Saját világuk van. Egy párhuzamos világ. Ha lenne egy antianyag lény, itt és most, Igen. a kezem átmenne rajta. Értem. Tony, történt valami a lánnyal a bolygón. Tudni szeretném, hogy mi. Miért nem kérdezi meg? Kérdeztem, de nem válaszolt. Értem. Én tudjam meg tőle, ugye? Igen. Hát, ha sikerrel jár. Azt hiszem, annak vége. Kérem, Tony. Mert ha nem árulja el... Rendben. Indulok. Kérlek, Sörmin, vidd a cilindert a gépterembe.
Láttam ott néhány nukleáris generátort. Keress egyet, amibe pont beleillik. Sörmin, beszélnünk kell. Miről? A magatartásáról. Már nem önmaga. Maga nevetős volt, teli élettel, most meg úgy mászkál, mint egy alvajáró. Ezt hol találta? A Sunimon. A nevem Windrus. Sörmin vállalta, hogy önként a segítségemre lesz. Segít magának? De miben? Átjutni a maguk világába. Mert a mi világunk szebb a magáénál. Nem igazán. De tudja, a maguk fajtája a rendes fejlődési utat követte. Az óceánok iszapjából a jövő felé tartva egyre fejlettebbek lettek. Mi az antianyagvilágban azonban a csúcson kezdtük a fejlődési folyamatot, és az óceánok felé tartunk. Szóval a sorsunk a kihalás. Ne próbálkozzon, Mr. Verdecsi, úgy sem éri el. Nincs kifogásunk az ellen, hogy áttérjenek Mr. Windrus, ha ez megmenti a kihalástól. Miért nem kéri, hogy segítsünk? Köszönöm az ajánlatát, de nem tudja, mit vállalna. Miért nem? Mert a természet egyensúlyra törekszik. Minden emberért, aki áttér e világba, valakinek vissza kell mennie. Mindent elfelejt, amit most hallott. Shermin, tudod, mit kell tenned? Szia, Krisz! Hello, Shermin. Mit tehetek érted? Hoztam valamit. Azt mondtad, fel akarod dobni a géptermet. Ne, Shermin. Tudod, hogy mit utálok a legjobban? A virágokat. De ez nem olyan. Különleges fajta. Tetszeni fog. Elképesztően jó az illata. Bill, Shermin. meglepetést hoztam. Oh. Isteni az illata. Vigyél át a Sunimra. Szörnyen érzem magam. Ahogy Chris Potter is. A gépteremben találtuk hasonló állapotban. Hogy? Igen, és még valami. Hiányzik az egyik kisebb nukleáris generátorunk. Parancsnok, Igen, Maja? a sas egy az engedélye nélkül szállt fel. Mi? Ki irányítja? Fraser a parancsnok. Sörmin is vele van. Jó nyomon járunk, nem? Sas 2 készüljön a felszállásra. Gyerünk, futás! Fordítsd a zöldet jobbra ütközésig.
Megvan hát a remény, hogy átjutok a világodba, Sörmin. Mindent beállítottunk? Minden rendben. Sörmin! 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 Bill! Bill! Nincs magánál. Hipnózis. A templom. Nem lesz semmi bajod, Sörmin. Vihetitek. Nem, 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 maradni akarok! Maradni akarok! Nem! Ne, Tony! Hagyja a lézert, visszaverődik! A lövöldözés nem segít. Foglalják le! Nem enged az Obeliskhez. Hey! Honnan tudta? A műszereink nem jeleztek élőlényeket. Csak antianyag lehet. Van még 3. Készüljetek a transferre. Hello! Üdv a Sunimon. A nevem Windrus. Mi baj? Talán butaság, de mintha már láttam volna. Hogy nem hat a lézer az antianyagra? Sok új technikát fejlesztettünk ki a túlélés érdekében. Mint látták, az elektromos sugár nem árt nekünk. És elhiteti az agyunkkal, hogy az antianyag testük valódi. Igen. Maga antianyag? Nem nehéz kideríteni. Úgy tűnik, már nem vagyok antianyag. Magával hozta a technikusunkat. Valahol itt van. Látni akarom. A templomomban van. Küldje ide. Kértem, hogy jöjjön ki velem, de nem akart. Talán jobb lenne, ha maga jönne be, és elbeszélgethetnének. John, be ne menjen. Ne kérdezze miért, de nagyon veszélyes lehet. Maja, maradjanak kint. Inkább bemegyek vele. Maradj kint és figyelj, Maja.
Ő merre van, Windrus? Parancsnok! Tony! Már emlékszem. Igen. Már nyugodtan emlékezhet. Átküldte őt a világába, hogy átjuthasson hozzánk. Hogy megtartsuk az egyensúlyt. Szeretnénk, ha másképp is lehetne, de sajnos ez az egyetlen lehetőség. Hol a lány, Windrus? Mindjárt viszont láthatja, parancsnok. Amit teszek, a túlélésért teszem. Ha a helyemben lenne, maga is vállalná. És mi lesz Shermin életével? 100 évig élhet az antianyag világban. Ahogy maga is, parancsnok. És Mr. Verdecsi, és Maja. És még hányan, Windrus? Hány ember kell? Gondolom nem csak mi. Az alfa sem elég. Ha minden jól megy, néhány transportpanellel az egész világ megy. Ne, Tony, ne! König parancsnok már tapasztalta, hogy a lézerfegyvereik, mondjuk úgy, itt hatástalanok. Viszont a mi fegyvereink most is működnek. Windrus, nem ölhet meg minket. Élve kellünk magának, hogy kicserélhessen. Tehát készen állnak? Mindketten? Az antianyag világban remek élet vár majd magukra. És a fajunk? Kérem, lépjenek be, uraim! Windrus? Windrus, Shermin visszajött. Látom az alakját. Lehetetlen. Nem, Windrus, nem az. Még nem ért át a másik világba, Windrus. Csak félúton jár. Sejtettem, mire készül, ezért nem töltöttem fel teljesen a generátort. Semmit se tehet, Windrus. Visszajött. Nem ment végig az úton. Nem volt elég energia. Windrus! Windrus, gyere ide! Itt vagyok, Windrus, gyere ide! Ne félj tőlem, Windrus. Próbáljuk meg újra. Már várnak rám. Nem értem el őket. Mind meghalunk. Ne félj tőlem. Próbáljuk meg újra, Windrus. Annyian várnak rám. Fogd meg, Tony! Befelé! Parancsnok!
Parancsnok, segítsen! Segítsen! Gyerünk, Maja, gyorsabban! Próbálom felidézni, hogy működött. Parancsnok! Ha most elrontom, anyag és antianyag összekeveredik. Igen, és ez a terület megsemmisül. Segítség! Parancsnok! Parancsnok, segítsen! Nem emlékszem. Balra! Balra! Nem. A zöldet! A zöldet! Gyorsan! Engedjen ki! Minden rendben, semmi baj. Önmegsemmisítőre teszem, irány az ajtó, tűnjünk el innen! Itt kell lennie a nyitónak. Várjunk csak! Windrus itt állt, amikor bezárta. Én viszem a sosegyet! Rendben, Maja, menjen vele! Sörmin, jöjjön velem, erre! Tegyük hátra! Mi lesz Windrus népével? Megsemmisülnek? Az antianyagnak nem eshet baja. Hé, ide néz! A bolygó egy pillanat alatt eltűnt. Ismét antianyaggá alakult. Sas 2, parancsnok, itt az Alfa Hold bázis. Hall engem? Kiválóan, Alfa. Remekül hallom. Úton vagyunk az Alfára. Vétel? Valami technikai gond lehet, nem elméleti, kizárt. Jó főzet, jó időben, igen, és csodás helyen. Ez lehet a trükk. Ó, Sörmin, új hibrideket hozott, köszönöm. Azonnal megyek, csak befejezem. Sajnálom, Tony, ezek a régiek. Igen? Ó, visszavinné, míg elkészülök. Sajnálom, Tony. Nincs több helyem a laboratóriumban. Rendet raktam az asztalomon. Nincs több árpa. Ó, nincs több árpa. Eddie Collinsnak nagyon érdekes elméletei vannak. Úgyhogy kell a hely a kísérleteink számára. Látták ezt? Pár nappal ezelőtt Sörmi meg se tudott szólalni az izgalomtól. Igen, most meg átnézett rajtam, mintha... Antianyag lenne. Igen. Hé! Antianyag! Igen. Mi lenne, ha keresztezném az antiárpát a komlóval? Vagy az árpát az antikomlóval? De honnan vegyek antianyag csírákat? Mi lesz, ha elkészül az antisör? Látható lesz. Megkóstolható.
Magyar hangok: Lux Ádám, Sinkovics Vitai András, Borbás Gabi, Götz Anna, Mihály Győző, Juhász Zoltán, Kisfalvi Krisztina, Csík Csaba Krisztián. Magyar szöveg Szojka László, hangmérnök és vágó Pap Zoltán István, gyártásvezető Pesti Zsuzsanna, szinkronrendező Gál Erika. A magyar változat a Filmmúzeum megbízásából a Laborfilm Szinkron Stúdióban készült. Produkciós vezető Legény Judit.